No de minden esetre, ha már itt tartunk, próbáljunk meg választ találni arra, amit nem nagyon kell, de tegyük fel a kérdést, hogy miért utálhatta Sztálin az ukránokat, vagy a szovjet vezetés. Ennek az első világháborúban gyökeredző és az orosz polgárháborúban kibontakozó orosz-ukrán nemzeti mozgalom volt az egyik oka. Nyilvánvalóan Sztálin 30-as évekbeli politikája már a bolsevik keretek közé szorított nemzetiségi politikát sem támogatta, sem szerette. Ráadásul arról nem is beszélve, hogy azért itt az orosz polgárháborús ukrán hadszintéren, ukrán nemzeti, tehát tisztán nemzeti Ukrajnáról, ukrán államról, ukrán mozgolódástól van szó. Itt elsősorban a Pető Atamán féle ukrán nemzeti mozgalomról, ukrán államról beszélek. A másik ok, amiért, tehát ez meg egy szociális ok, az ukránok nagy része paraszt volt. A parasztság köréből kerültek ki. Voltak jómódú parasztok, szegény parasztok, de a parasztság egy nagyon lényeges társadalmi rendje volt tulajdonképpen az ukránoknak. A bolsevikok nem szerették a parasztokat. Tehát hiába van ez, hogy állítólag a kommunizmus 3 pillére a munkás paraszt értelmiség, na hát az értelmiséget hamar ki lehet x-elni, és a parasztságot is. Tehát ők a munkásságra támaszkodtak inkább a bolsevikok mindig is. De az orosz parasztsággal sem jöttek ki jóba, azért ezt tegyük hozzá. Tehát a tambovi felkelés az egy paraszti eredetű felkelés volt, óriási területet ellenőriztek a tambovi felkelők. Erről a tambovi felkelésről és ezekről a zöld haderőkről is van egyébként videó. Most ez egyébként tök jó, hogy ez a sok videó alatt nagy részben egyébként a további videóimat promózom, minden esetre azt érdemes megnézni. Az orosz polgárháborúról sem fogok, és az orosz polgárháborús Ukrajnáról sem fogok ebbe a videóban túlságosan sokat beszélni, mert arról már van több videóm is. Ott a Vasil Visivanyis videótrilógia, ott van akár ugye a Zöldek, van külön videóm Makhnorról, amit mondjuk újra fogok dolgozni, mert hát az 5 perc az nem valami sok. Tehát az orosz polgárháborús Ukrajnáról azért van anyagom, de minden esetre röviden beszélni fogunk erről. Tehát a parasztság, tehát maga a paraszti mi volt miatt sem szerették az ukránokat a kommunisták, és főként ugye a sztálini vezetés. Viszont akkor az orosz polgárháború és a nemzeti identitás, erről is beszéljünk. Volt tehát ukrán nemzeti törekvés. És ezt az első világháborús központi hatalmak benyomulása tette lehetővé, valamint a tény, hogy az osztrák-magyar monarchián belül, ugye itt Galícia, Lodomériára gondolok, annak a keleti része, ott azért laktak ukránok. És volt egy illető, egy bizonyos Vasil Visiványinak nevezték őt az ukránok, de egyébként Habsburg Vilmos volt, ezt a könyvet egyébként, aki Ukrajna megszületésével, az ukrán nemzeti identitásával kapcsolatban szeretne tisztább képet kapni, azoknak mindenféleképpen ajánlom. Egyébként nagyon érdekes is egyébként, ahogy ír az író. Kicsit talán azt lehetne mondani, hogy irodalmiasan történelmi. Hát a második világháborús Ukrajnával kapcsolatban elég sok mindent kihagy, vagy nem részletez. Köztük ugye a volíniai vérengzést. De ettől függetlenül, ami a polgárháborús időszakot, vagy ami Ukrajna megszületésével, az első ukrán állam megszületésével kapcsolatos időszakot járja körbe, az mindenféleképpen jó anyag. És ez a bizonyos Habsburg Vilmos, ő lengyel hercegnek lett nevelve, apja lengyel hercegnek nevelte, felismerte azt, hogy a osztrák-magyar monarchián belül már nem a régi vonalas politikát, tehát a Ferenc József féle politikát kellene folytatni, hanem igenis egyfajta nacionalista monarchizmust létrehozni. Tehát az adott nemzeteknek meg lenne a Habsburg családon belül a saját feje. És Vilmos is, ahogy testvérei is, lengyel hercegnek lettek nevelve. Vilmos testvérei közül például többen harcoltak is Lengyelországért. Vilmosnak azonban nem voltak szimpatikusak a lengyelek, nem szerette őket, de az ukránok felé orientálódott, és megismerte a kelet-galíciai ukránokat. És megszerette az ukrán kultúrát, ami ekkor még egy igencsak kezdetleges fázisban volt. Volt pár kisebb politikus, akik próbálták felkarolni és próbálták az ukrán identitást erősíteni, voltak itt egyházi személyek is közöttük, de nem volt tömegbázisa. És azért tudni kell, hogy ugye Ukrajna nagy része, tehát a mai Ukrajna nagyobbik része, az a cári Oroszország alatt volt. A cári Oroszországnak értelemszerűen nem volt érdeke az, hogy egy ukrán nemzeti identitást erősítsen. Ezt nagyon sokan biztosan meg fogják cáfolni, de azért az első a monarchia volt Oroszországban. Az első a cár volt. Arról nem is beszél, hogy mint mondtam, az ukránok főként egy paraszti nép voltak, és sem az orosz, sem az ukrán paraszt azért a cári Oroszországban nem volt túlságosan
előkelő pozícióban. Viszont itt Kelet-Galíciában részben Vilmos elkezdi ezt erősíteni, és ahogy jön az első világháború, az osztrákok például felállítanak ukrán egységet is, ebből lesznek majd ugye a szicslövészek, és ahogy jön a februári forradalom, majd aztán jön az októberi hatalomátvétel, a bolsevik hatalomátvétel, a lenini történet, ugye az 1917, úgy ugye felrobban az egész orosz birodalom, és hát felrobban Ukrajna is. A németek és osztrákok ezt kihasználják, és kőkeményen benyomulnak Ukrajna nagy részére. Tehát 1917 végén jön létre az első ukrán kormány, amit aztán 1918 első felében Szkoropacki hetmanátusa váltott, egy puccs történt lényegében, egy hatalomátvétel, amit a németek támogattak. És Szkoropacki némileg centralizálni próbálta ezt az Ukrajnát. Na, Szkoropacki ukrán hetman nem volt azért túlontúl népszerű az ukránok körében, meg úgy az ukrajnaiak körében. Mint mondom, itt még az ukrán identitást nehéz lett volna meghatározni. A németeknek pedig az osztrákokkal ellentétben, akik egyébként törekedtek ukrán nemzeti identitás létrehozására, főleg 4. Károly idejében, és Vasil Visivannyi, tehát Habsburg Vilmosnak a közvetítésével, ők azért törekedtek erre, nekik ebből politikai érdekük lehetett volna, hogyha Ukrajnában az ukrán nemzeti identitás mégis lojális lesz a Habsburg uralkodóházhoz, hiszen azért számítottak rá 1918 elején még, vagy 17 végén, hogy a központi hatalmak megnyerhetik a háborút, és az osztrákok azért attól is tartottak, hogy szembe kerülhetnek Németországgal, vagy legalábbis politikai erejük az jócskán kisebb lehet, mint Németországnak. És ehhez például Ukrajna nagyon jó lett volna, hogy egy ilyen óriási nagy területtel, rengeteg emberrel, tényleg egy mezőgazdasági éléskamrával erősödjék a Habsburg uralkodó háznak a területe. No de hát a németek Szkoropacki hetmannal beleköptek a levesbe, ennek nem csak ők voltak az okai, tehát az osztrák-magyar monarchia katonái igencsak nehezen tudták tartani a rájuk bízott dél-ukrajnai régiót, hát ugye a délkeleti részen konkrétan Nyesztor Makno anarchista hadereje az átvette a hatalmat, ahova Vasil Visivannyi a néhai zaporozsiai Szics közelébe lett ő is az egysége odarendelve. Ott Visivannyi egy kicsit olyan sajátosan, igencsak sajátosan igazgatta azt a területet, tehát például nem volt beszolgáltatás. Vasil Visivannyi területén az ukrán parasztoknak nem kellett beszolgáltatni a gabonát. Ott az ukránok nem érezték azt, hogy elnyomóként vannak rajtuk a központi hatalmak katonái, ugye osztrák, magyar monarchia katonái, sőt, mi több, hát ugye Vasil Visivannyi katonái egyébként is ukránok voltak. És ráadásul Visivannyi még az ukrán kultúrát, a nemzeti identitást is mind saját katonái körében, mind pedig az ottani ukrán civil lakosság körében erősítette. Az ukrán kultúra, nemzeti öntudat azon a területen virágozni tudott. Egyébként mellékesen megjegyzem, hogy Szkoropacki ukrán hetmannak, tehát ennek a német báb hetmannak ez nem is igazán tetszett. Neki elsősorban inkább Vilmossal volt problémája, mint sem azzal, hogy a ukrán nemzeti identitást Vilmos erősíteni próbálja, de hát kettőjük között azért volt egy nagy ellentét, és Szkoropacki hetman jócskán hozzájárult ahhoz, hogy Vilmost áthelyezik és elhelyezik erről a területről. Viszont ugye a Szkoropacki féle puccs után mondhatjuk azt, hogy a németek kvázi a teljes Ukrajna irányítása alatt átvették a hatalmat. Ekkor tájt egy rövid időre kiszorítják Nyesztor Maknoikat is Kelet-Ukrajnáról. Nyesztor Makno egyébként a mai Donbass régiójában. Hujepolje volt a központ, ez is keleten van, de kiterjedt a uralmuk, vagy a fekete hadseregnek a létszáma, vagy ezeknek a felkelőknek az ereje, hát nem tudom, hogy lenne a legérdemesebb fogalmazni. Minden esetre Nyesztor Maknónak mondjuk azt, hogy akkor a befolyása az Donbass régiójára is kiterjedt. Egyébként ez a Makno-féle befolyás, ez volt, hogy óriási nagy területet, és tényleg egy nagy területet takart, fogott magába, volt pedig, hogy nem is léteztek, csak egy ilyen kisebb bujdosó föld alatti gerilla szervezetként működtek. Tehát ez egy érdekes történet, róluk van egyébként külön videó, meg már többször is esett róla szó más orosz polgárháborús videóban is. Minden esetre hát azért itt Donbasszal kapcsolatban érdekes ezt megjegyezni, hogy mind Kijevtől, mind Németországtól, mind az osztrákoktól, mind a fehér oroszok, tehát a orosz fehérek, így mondom, mind a bolsevik, tehát a vörös oroszok, orosz vörösök, és ha csak a keleti határára gondolok Donbassnak, akkor mind a függetlenedni próbáló, orosz polgárháborúban függetlenedni próbáló doni kozákoktól is
független volt ez a térsége. Mint mondtam már talán korábban, lehet, hogy nem mondtam a videóban korábban, csak akartam, hogy ugye Nyesztor Makno az gyakorta lépett szövetségre a bolsevikokkal, tehát a bolsevik Oroszországgal gyakran lépett szövetségre, vagy például az ukrajnai bolsevikokkal, és mindahányszor szövetségre lépett, többször is, annyiszor árulták előtt egyébként a bolsevikok. És hát a vége az lett a történetének, hogy 1921-ben Frunze egységei szintúgy hátba támadják egyébként Maknot, és fel is számolják ezt a történetet. No, de erről így ennyit. A németek pedig nem törekedtek ukrán nemzeti identitásra, igazándiból nekik az volt a lényeg, nagyon jó, baromi jó legyen a termés 1918 tavaszán, hiszen nekik a háborúhoz, a németeknek elengedhetetlen volt ez az utánpótlás. És 18 pont egy olyan szerencsétlen év volt az ukrán gabonamezőket tekintve, hogy jócskán kevesebb volt a termés, mint az előző években. Értelemszerűen, ha több lett volna a termés, többet szolgáltatnak be a németeknek, több lett volna a németeknek az utánpótlása az első világháborúban, és lehet, hogy az teljesen átírta volna az első világháborús történetet. Minden esetre nem így történt, 1918 őszén véget ér az első világháború, a központi hatalmak, németek, osztrák, magyarok veszítenek, és Ukrajna szembe találja magát egy olyan történettel, hogy 1918 folyamán megköttetik egyébként, bocsánat, még 1918 elején a kenyérbéke, ami lényegében ratifikálta azt, hogy Ukrajna a központi hatalmak vonzás körzetébe tartozik. Ezt Leninnel, a bolsevik Szovjet-Oroszországgal írták alá, de ettől függetlenül csaták, háborúzások még folytak Lenin és a központi hatalmakkal között. Viszont a Brest-Litovsk különbékében 1918 tavaszán azonban megszűnt a háborúskodás, és tulajdonképpen Lenin önként lemond erről a területről, erről az Ukrajnáról a németek javára. És hogy a német protektálás, a német védelem megszűnt Ukrajna fölött, hát nyitott volt Lenin számára is az út. Viszont 18 végére, és főleg 1919 elejére már az orosz polgárháború másik nagy tömbje, a fehérek is összekapták magukat. Tehát a bolsevik ellenes orosz erők. És bizony a bolsevik ellenes orosz erők itt ezen a környéken, tehát a Doni, Kubáni régióban voltak. Részben, mert hát nyilvánvalóan voltak ők ott keleten is, Jugyenyics tábornok az észteknél próbálta ugye Szentpétervárt bevenni, ami nem sikerült neki, tehát azért ez az orosz polgárháború is egy igencsak sokoldalú, igencsak sokrétegű történet. Viszont ami az ukránok szempontjából fontos, azt is meg kell jegyeznem, hogy két Ukrajna volt. Tehát volt egy nyugat-ukrán köztársaság és volt Ukrajna. Ez Peltryura atamán alatt egyesítették lényegében két Ukrajnát. Peltryura, de nehéz kimondani, az az atamán volt, aki megdöntötte Szkoropacki hetmant. Szkoropacki volt ugyebár a német báb. Szkoropacki hűséges volt Németországhoz a végtelenségig és tovább, holott egyébként második Vilmos császár nem bízott Szkoropackiban. Tehát Szkoropacki hetmant már az első világháborús német bukás után buktatják meg Ukrajnában, és az ukrán nemzeti tanács kerül Ukrajna élére. Na ugye ekkor Ukrajnának a határai már bőven változtak, az ukrán, hát mondhatjuk úgy, hogy az ukrán haderő azért nem tudta annyira tartani, nem hogy egész Ukrajnát nem, de Ukrajna bizonyos részeit sem. Sok ellenséggel látták szembe magukat, ráadásul az ukrán nemzeti identitásnak, az ukrán egységes nemzeti identitásának a hiánya volt lényegében az, hogy meg annyi hetman, akik ukránok voltak, azok úgy döntöttek, hogy egy kis saját területet ellenőriznek. Vagy ugye ott volt Nyesztor Makno, aki ukrán volt. Ukránok voltak a parasztjai is, de ő úgy döntött, hogy ő bizony anarchista, és ő az anarchista eszmeiség alapján fogja vezetni a kis területét, amit vezet, és ott Kelet-Ukrajnát szakította ki. Volt egy Ataman Zeleny nevezetű, a zöld atamánnak nevezhető úriember, aki szintén tartott egy jó nagy haderőt a saját keze alatt. Őt is a zöldekhez sorolják itt az orosz polgárháborúban. Ez kicsikét keveri ezt az autentikus, kozákos hagyományt, ugye ez a hetman atamán történet, ez kozák hagyomány, tehát azért megvan itt még a zaporozsei Szicsnek is, de hát ugye a doniaknál, kubániaknál is atamán és hetman van, de meg volt itt az ukránoknál is még a zaporozsei Szicsnek a hagyománya, úgymond, etéren legalábbis, és ezek a zöldek igazándiból, ezek a zöld egységek, mint mondjuk Ataman Zeleny, ők keverték ezt a paraszti mi volttal. Ataman Zelenyinek is az embereinek a nagy része az vagy lovas kozák volt, vagy pedig paraszt. Mondhatni azt, hogy mindenki ellen is voltak, eleinte szövetségbe voltak Peltryurával, Kijevet nagy részben az ő segítségükkel
foglalták el Szkoropaszky csapataitól, de aztán szembe került velük is, majd szembe került a bolsevikokkal is, és végül az orosz fehérek elleni csatában hal meg ez a atamán Zeleny, a zöld atamán, de ott van például Grigorjev atamánnak a története, ő Dél-Ukrajnából szakított ki egy darabot. Vannak itt intervenciósok, francia és görög intervenciósok, akik Odesszában szálltak partra, egy részt ellenőriztek, ezek franciák és görögök voltak. Ők ezt a fehérek oldalán tették, de hát a fehérek akkor, mikor a intervenciósok ott voltak, még nem jutottak ide el. Grigorjev atamán felszámolja ezeket a intervenciós csapatokat. A Krím egy önállóbb, függetlenebb politikára törekedett, Kelet-Ukrajnát ugye már mondtam, és ráadásul arról sem szabad elfeledkezni, hogy például okáért Harkivnál a bolsevikok is, tehát a szovjet bolsevikok is jelentősek voltak. Eleinte az ukrajnai bolsevikok, tehát a kifejezetten ukrán bolsevikok is azok voltak, de őket szépen fokozatosan azért felmorzsolták az idő alatt, és igazániból, ha bolsevikokról vagy vörösekről beszélünk Ukrajna esetében, akkor általában orosz bolsevikokról van szó, de hát itt azért elmosódtak a bolsevikoknál a határok ukrán és orosz között, akármennyire is volt ukrán SSSK, meg ukrán bolsevik haderő. Ez nyilvánvalóan ugye a bolsevizmusnak egy sajátossága. Hát kit lehetne még megemlíteni, nem nagyon. Ja, lengyelek, pardon, ugyebár a lengyelek háborúztak Ukrajnával, Lemberget el is foglalják példának okáért. A románok is szintén Bukovinát ugye elfoglalják az ukránoktól. Tehát Ukrajna nagyon sok ellenséggel nézte szembe magát, és végül az lett a vége a történetnek, hogy olyan kicsire zsugorodott össze az ukrán nemzeti, tehát a Petryura atamán féle kifejezetten ukrán nemzeti kormány és ukrán nemzeti állam, hogy arra kényszerült, hogy a lengyelekkel kössön szövetséget. És hát ugye a lengyel haderő elmasírozik Kijevig, beveszi Kijevet, majd aztán a lengyeleket a bolsevikok, a vörös hadsereg egészen Varsóig nyomja, majd aztán Varsónál megtörténik a visztulai csoda a lengyel-szovjet háborúban, és visszaverik őket jócskán Ukrajna területére, és hát ugye Pilsudski marsalл úgy mondta, hogy a béke, amit megköttek a szovjetek és a lengyelek, az a gyávák békéje volt, ugyanis Lengyelország még tudott volna tovább masírozni a területeken belül, ami az ukránok szempontjából is fontos. Hozzáteszem, Pilsudski marsalll, mikor ez a béke megköttetett a szovjetek és a lengyelek között, nem volt még politikai pozícióban, ő egy katonai vezető volt, egy marsalll. Ő egyébként jócskán hozzájárult ahhoz, hogy lehet egyáltalán Lengyelországról beszélni, és arról, hogy a lengyel-szovjet háború lengyel katonai sikerrel zárult. Viszont az ukránok szemszögéből mi is fontos? Petryura atamán azzal a feltétellel lépett szövetségre Lengyelországgal, hogy noha Lemberget és Lemberg részét és a néhai osztrák-magyar monarchia Kelet-Galíciáját megkapja Lengyelország, de azon túl, amit a lengyelek megszereznek, az Ukrajna lesz. Ezzel a feltétellel lépett szövetségre a lengyelekkel. A lengyelek pedig ezt sajnos nem tartották be. Pilsudski marsalll, még egyszer hangsúlyozom, emiatt is nevezte ezt a békét a gyávák békéjének. Ugyanis az ukránoknak nem lett független állama, Ukrajna nagy része a bolsevikok kezére került, az a kisebb rész pedig, ami tulajdonképpen a lengyel igény, de mégis a lengyelek által megszerzett területet takarta, annak egy részét átadták a bolsevikoknak, másik részét pedig lényegében beemésztették Lengyelországba. Tehát nem jött létre független Ukrajna, és ez azért a lengyel-ukrán kapcsolatban egy igen nagy tüske volt, és a későbbiekben ezen a területen, tehát a két világháború között azért volt egy adok-kapok. Főleg vallási történetekben mutatkozik meg ez. Az ukránok lengyel templomokat, lengyelek pedig gyakorta ukrán templomokat gyújtottak fel. Én azt gondolom, hogy ha ukrán nemzeti öntudatról akarunk beszélni, akkor itt az első világháborús időkre kell visszamenni, főként ugye az orosz polgárháborús időszakra, ha pedig az orosz-ukrán ellentétről és az orosz-ukrán ellenségeskedésnek a problémáinak a gyökerét akarjuk megkeresni, akkor ott bizony Sztálin politikájához kell visszanyúlni.
De nyilvánvalóan, ha valaki a Zaporozsjai Szicsig megy vissza, az sem probléma. Ott is vannak persze érvek, meg ellenérvek is, amikkel magyarázható, vagy éppen nem magyarázható esetleg egy ukrán öntudat. No de pontot teszünk ennek az anyagnak a végére. Köszönöm szépen mindenkinek, aki végighallgatta ezt a igencsak hosszadalmas, és hát kicsikét azt mondhatnám, hogy eltértünk a hagyományoktól, és hát egy rendhagyó videósorozat kerekedett ebből, hiszen én egy általam kidolgozott anyagot szoktam a történelmi videóimban felolvasni, itt pedig most hát nagyjából az eddig megszerzett ukránokkal kapcsolatos tudásomat egészítettem ki egy-egy adott dologgal. Remélem, hogy ettől függetlenül azért így is megfelelő volt valamilyen szinten ez a videó. Köszönöm szépen a megtekintést, sziasztok!